Itt vagyunk a Deák Ferenc közepén, és kiosztunk 2 kétajtós szekrényt, és most megkérdezzük a hölgyeket, hogy melyiket vinnék haza. Hölgyem, ne haragudjon, egy gyors kérdést, ha megenged. Melyik kétajtós szekrényt vinné haza szívesen, a sapkásat vagy a tükröset? Nyomtalanítás? Nem, de megkérdezünk téged arról, hogy melyik kétajtós szekrényt vinnéd haza szívesebben. Nekem otthon van egy szekrényem, úgyhogy én maradok a bútordarabnál. A bútordarabnál, jó. Melyik két ajtósa? Hát igen, itt az egyik, itt pedig a másik. Ja, az. Egy ilyen nem már És van, mi? igen. Ja, már van. Melyik kétajtós szekrényt vinnéd szívesebben haza, a sapkásat vagy a tükröset? A baloldali sapkásat vagy a jobboldali tükröset? Mert van férjem, úgyhogy ezt. Jó, oké, köszönjük szépen. Nyilván azt. Nyilván azt. Igen. Jó, oké. Lehet a tükröset inkább. Hát Tibi eddig nem állsz, nem tudom, mit csináljunk. Leesett. Melyiket választanak? A tükröset. Nem lehetne, hogy inkább a sapkásat mondja, mert sokban vagyok Itt marad tartva. neked társalogni. Ja, jó, oké. Melyiket, a baloldali? Igen. Sapkással? Igen. Hát együtt nem lehet, mert akkora izmai vannak. Azért az se rossz, ugye? Ne. És te melyiket választottad volna? Írd meg kommentben. Kövess be!